Pető Zsolt méhészmester vagyok, 30 éve méhészkedek. Mivel vándorméhész voltam, mindig a méhek között aludtam. A főnököm megjegyezte, hogy Zsolt, te soha nem vagy beteg. Az apiterápia, ha részletezni akarjuk, akkor a mézzel, a propolisszal, viasszal, mélyméreggel, mélypempővel, a kaptár levegővel és a méhek rezgésével foglalkozik összefoglaló néven, és mi ezt az utóbbi kettőt alkalmazzuk ebbe az apiterápiás házba, kifejezetten légúti betegségeknek a javítására szolgál, így aszmatikus, de felső légúti, alsó légúti betegségre is kiváló a post-covid-ban szenvedő betegeknek, akik ha jönnek, megszüntetik ezt neki a kaptárlevegő, de van rá adat, hogy akinek az alvás problémái vannak, azoknak megszűnik az alvás problémája. Van olyan méhész, akit úgy ismertem meg, hogy ő azért építette az apiterápiás házát, hogy a feleségének a krónikus fejfájását akarta megszüntetni, és megszűnt. A méhek kaptárjai csak egy ráccsal vannak elválasztva az apiterápiás ház légterétől, és ha fölfekszünk a méhek fölé, akkor érezzük a méheknek a rezgését. Ha egy embernek valamilyen szervi problémája van, akkor az a szerve alacsonyabb rezgésen működik, ami a hozzákapcsoló többi szervnek is leviszi a rezgésszintjét. A méhek rezgése ezt visszaemeli. Tehát magyarul segít a regenerációban, az immunrendszert erősíti. Megelőzésképpen tavasszal és ősszel 5-6 alkalmat kell rászánni. Ez azt jelenti, hogy 5-ször 1 órát, 6-szor 1 órát el fogják kerülni ezek az influenzák, meg nátham, meg ilyesmi betegségek. Ha valakinek egészségügyi problémája van, akkor értelemszerűen több időt vesz ez igénybe. Tapasztalat az, hogy akik első alkalmakkor vannak itt, azok eltervezik, hogy majd valamit csinálnak, például olvasnak, de általában elalszanak. Mert annyira jó hatással van az emberi szervezetre az apiterápiás ház, hogy egy jót alszanak tőle. Mi nem mondhatjuk azt, hogy gyógyítunk, hanem mi segítünk abban, hogy az egészség javuljon.